Rég volt már bemutatkozós videó, hogy tudjátok igazából, hogy ki van a Mom Style mögött, mert ezt most már több poszton keresztül tapasztaltam, hogy bármikor, amikor véletlenül a saját profilommal kommenteltem, másképp reagáltok rá, mint hogyha Mom Style-ként írom. Úgyhogy most itt vagyok, még egyszer, akkor szeretnék bemutatkozni, Kunics Éda vagyok, szín és stílus tanácsadással foglalkozom most már több mint 8 éve, értetek vagyok. Szeretnék segíteni abban, hogy visszatérjen az önbizalmatok, ha édesanyák vagytok, ha nem édesanyák vagytok, ha szülés után vagytok, ha változókorban vagytok, tehát minden életszakaszban az a célom, hogy önbizalmat adjak nektek. Egyébként 43 éves leszek, és 2 gyerekem van. Az egyik az 11 éves lesz, a másik pedig 8. Magában a vállalkozásban egyébként egyedül vagyok, tehát én képviselem a Mom Style-t. Ugye 7 éves lett a Mom Style, szóval több mint 7 éve szinte minden nap posztolok egyébként, kivéve a hétvégéket, de van, hogy akkor is, és tényleg mindig az a célom, hogy segítsek nektek a tartalmaimmal. Nyugodtan írjátok meg nekem, hogy milyen témákban szeretnétek tartalmakat látni, és én igyekszem ezeket teljesíteni. Természetesen van olyan, amikor nem hosszú posztokban fejtem ki, hanem akár a Pinterestről leszedek egy fotót, és azzal próbálom szemléltetni a különböző testalkattípusokat, vagy színtípusokat. Nem is mindig tökéletesek természetesen, több mint 7 év social jelenlét után, de azért mindig azt tapasztalom, hogy ez a közösség, ez mindig egy támogató közösség volt, és én azt is szeretném, hogy ez maradjon. Most már több mint 10 000 követőm van a Facebookon, 1500 az Instagramon, és közel 4000 a TikTokon. Úgyhogy akármilyen felületen is, de megtaláljátok azt, amit kerestek talán. Köszönöm a figyelmet, és mindenkinek nagyon szép hétvégét kívánok. Sziasztok!